Azért fontos, hogy itt állunk, és a baloldali ellenzék külön koszorúz, mert ezt mindenféleképpen külön érdemes megcsinálni. Azért külön, mert korábban itt ezen a téren elhelyeztek egy másik szobrot, nevezetesen a Kohász szobrát, amelyiknél a Fidesz egy politikai akciót, egy politikai propagandát fejtett ki. Ehhez a propagandához pedig mi nem akarjuk, és nem is tudjuk, nem is fogjuk a nevünket adni. A másik oka annak, hogy külön vagyunk, az Teller Edéből adódik. Teller Edének halála 11. évfordulója a mai. Ez nem egy kerekszám. Mégis azért vállaltuk ezt a megjelenést, mert Teller Ede egy zsidó ember volt. Zsidó ember, aki más, és ezt a másságát ma Magyarországon sokan igen nehezen tolerálják. És ehhez az intoleranciához a Fidesz igen erőteljesen energiát ad. Itt Csepelen is, most éppen nem a zsidókkal van elfoglalva, most a cigányokkal. Az a baja, hogy annak idején igaztalanul vádol ezzel egyébként bennünket, cigány embereknek adtunk lakást ebben a kerületben. A zsidókkal is van baja, mert amikor nehéz volt a helyzet, és már a Fidesz körmére égett a zsidózás, akkor megígérték, hogy ebbe a kerületbe zsinagógát fognak építeni. Nagy csinnadrattával ennek a zsinagógának az alapjait le is rakták, és azóta csak a fű, a gyom és a paraj nő azon a területen, ahol zsinagógát szerettek volna építeni. Azt gondolom, és megfogadjuk ezen a helyen, hogy annyiban mindenképpen mások leszünk, hogy ezt a hazudozást, amit politizálás ürügyén ebben a kerületben a Fidesz csinál, ezt meg fogjuk változtatni. Minőségileg más politikát fog ez a közösség csinálni. A más politika pedig azt jelenti, hogy az emberekért, a csepeliekért, mindannyiunkért. Ezeknek a gondolatoknak a jegyében helyezzük el a megemlékezés virágait. Megnyitjuk. Ilyen köszönöm.